Sziasztok! Ez a 3:30. A víz az elég jó fönn van. Az utak azok teljesen járhatatlanok. Rengetegen pergetnek kint, meg horgásznak ahhoz képest, hogy két ünnep közt vagyunk. Mondjuk nagyon szép idő van. Hát nincs itt befagyva a hótág, úgyhogy hát ilyen az út, elég ramagy, még sétálni is, de azért nem rossz. Víz az enyhén zavaros, úgyhogy keszeg meg a pontja, azt szerintem eszik. Vagy nem is csoda, mert igazándiból november óta olyan komoly fagy nem is volt. Ez majdnem ilyen kora tavasz idő van. Hát ilyen szép. Ez nem horgászós videó, hát akit érdekel a vízpart, annak csinálok egy videót, ha tetszik, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel, mivel a YouTube csatornám nem fizetős, legalább valami visszajelzést kapjak, hogy csinálják-e videót, vagy ne. Hát nagyon vacak az út, gumicsizmába kellett volna jönni. Láttam itt kint kocsit, azt hittem, hogy kint van a tulaj, de azt mondják, hogy még novemberben vagy októberben hagyta kint. Leszakadt az ég, azt azóta járhatatlan az út. Valószínű, hogy csak tavasszal sikerül kivinni, mert hiába fagyik meg az út, akkor a vágások vannak rajta, hogy felakad a kocsi alja. Hát ilyen szép itt. Ennyire van fent a víz. Azt hittem jobban fönn van, mert mutatták, hogy az ötös tanyán elöntötte a horgásztanyát. De nem, nincs fent a víz. Annyira ilyen normális nyári vízállás van. Bekötöztem a gyümölcsfákat, pedig még nem volt hideg, meg hó se. De nagyon sok helyen már megrágták a nyulak. Úgyhogy mindenki kötözze be, mert jön egy kisebb havazás vagy hideg. Szerintem többig kirágják a gyümölcsfákat. Annyi nyúl van. Nagyon jó kis hely, régen rengeteg sügért fogtam. Pergetve közben hallom, hogy egy terepjáró zúg. Én azért nem mernék bejönni terepjáróba. Inkább sétálok 10 percet. Mondjuk nincs is terepjárom, de akkor se jönnék be. 10 perc sétát megér, hogy ne kelljen kocsit mosni. Meg ne tegye tönkre az ember az utat. Mert ilyenkor fölvágja az utat, utána tavasszal tudja, hogy nem lehet bejönni. Egész addig, amíg totál föl nem szárad. Pedig lényegében csak 1 kilométert kell gyalogolni. Már 2 terepjáró is benn van. Faszán. Nem kell májusig bejönni biztos. Hát ilyen itt kint. Szerintem ki is kapcsolom.
arra elég ez a videó, hogy lássátok, milyen jó horgász idő van. Sziasztok!